So we're going to talk a little bit about transfers going from one surface to another. We have a really small group, so please ask me questions and Reka questions because we want this to be helpful for you. És a kerekesszékbe áthelyezés, és mivel elég kevesen vagyunk, így nyugodtan kérdezzetek, sok mindent lehet. So the two biggest things to remember with transfers, whether it's somebody small or it's somebody really big, is to make sure, first of all, that the two surfaces are as close together as possible. Az első lépés, hogy mindegy, hogy nagyobb vagy könnyebb, akit áthelyezünk, hogy egymáshoz nagyon egyfajta and then to use good positioning magasságban legyenek a két, as best as you can. És hogy nagyon-nagyon jó testtartásod legyen. Okay, so the first thing, so if you want to go see. Positioning of the person or positioning of the two surfaces? Positioning of the two surfaces. Yeah. So the positioning, I mean, if they're sitting, that doesn't make that much of a difference. So you want to make sure that the two surfaces are close together. Tehát, hogy egymáshoz nagyon közel legyen a két felület. So the first thing, like let's say that they're in a wheelchair, we want to remove all the obstacles. The first thing is to put the brakes on. Or if it's an electric wheelchair, make sure that you turn the power off. Aztán pedig le kell fékezni, vagy hogyha elektromos, akkor ki kell kapcsolni. And then remove as many of the obstacles as you can. Footrests, le kell pakolni róla. armrests, anything that's going to get in the way, anything that's going to make it more difficult for you, útba kerülhet move those things out of the way. Mozgatás során. Okay, so we have the brakes on, we have Jó, the stuff moved out of the way. Mindent, lefékeztük. So we're going to move from here to here. Kerekesszékből székbe fogjuk If Reka is able to help, if she's able to stand and she's able to walk, then I'm just there to help. I'm just there to help guide and make sure that she's safe. So I might just kind of hold her from her hands or even kind of reach back here, and I'm just guiding her from here. So we're standing up and I'm just making sure, because sometimes when there's weakness, their legs can just give out. Biztonságnak ott vagyok, mert lehet, hogy éppen elveszíti az egyensúlyát, vagy összerodjuk a térben. And if I'm all the way over here, I might not be able to get close enough to catch her before she falls. De hogyha én nem vagyok eléggé közel hozzá, akkor már biztos nem fogom elérni, amikor összeesik. So I'm just helping to guide. If she's not able to stand at all, if she's not able to help me, ha nem tud felállni, then I'm pretty much doing all the work. Akkor én nekem kell ezt mindet helyette is megtennem. So whenever possible, I want to get as close to her as I can. Okay? Közel megyek hozzá, amilyen közel csak tudok. So the movement is more of you're kind of getting a close-in hug rather than lifting her up from the shoulders. A mozgatás az tulajdonképpen inkább egy nagyon erős ölelés legyen. I'm really making sure I'm getting close in, and I'm leaning her forward a little bit, and I'm bringing her close to me. Because I want to make sure that I have good hold on her because she can't put weight through her legs. And so I'm lifting and I'm moving in one motion. Egy mozdulattal gyakorlatilag átfordítom. Really, really important because it's very easy to get hurt yourself when you're doing the transfer. Nagyon könnyen meg tudod sérteni magadat. So you want to make it as easy on yourself as possible. If you get hurt, everything kind of falls apart. So that's why we get things close, and I bring her close to me because we're just doing it in one movement, one motion. Közelmész hozzá, átöleled és egy mozgatással át. Now, anytime that the guys get a little bit bigger, maybe 30, 40, 50 kilograms or larger, try whenever possible to do a two-person transfer. I know that's not always possible, but whenever you can, you want to try to do that. It's essentially the same thing. Tulajdonképpen ugyanaz a dolog. And we're usually doing one person behind, háta mögött áll, and then one person at the legs. A másik pedig a lábán áll. And again, we're doing it in one movement, so it's important for the two people to communicate. Kell ezt, mert össze kell hangoljuk a kettőnknek a mozgását. So that Juliana's not moving before I've started moving, or the other way around. Fontos, hogy egyszerre mozdítsuk őket. So we're making sure 1, 2, 3, and then we move. Egy-két és átmozdítjuk. The taller person is typically in the back. A hátul inkább a magasabb személy áll. Because usually, like if they're in an electric wheelchair, you usually have to go up and over some things that are over here. Kerekesszék, ott vannak még olyan dolgok, amiket nem lehet eltávolítani. And so the person behind is, even if they have her in close, they're still doing a little bit of up and over.
So that's why we want to remove as much as we can and get everything as close to as Amit possible. lehet eltávolítunk, és olyan közel tesszük, amilyen közel csak tudjuk. The other thing that's used sometimes is what's Használjuk called ezt a sliding csúszó, board. Táblát. And it's basically a bridge. It's a Ez bridge olyan, mint between the egy two híd surfaces. a két felület között. So if Reika was here, I would kind of help her get her hips up. I Tehát would oda put teszem this a feneke alá underneath ezt a her hips kéket, és and then óvatosan slide it over. And I'm átcsúsztatom. helping to guide És her. akkor így átsegítem, átvezetem tulajdonképpen. This doesn't always work all the Mert ez nem time mindig tud működni. because a lot of times the Van, tire hogy gets in the way. pontosan az útban van a kerék. Fontosnak tartom még elmondani, hogy a Budai Gyerekkórházba hozzánk érkező szülőknek általában az első dolog az szokott lenni, mielőtt bármit is elkezdenénk egy gyerkőccel csinálni, legalábbis aki a konduktív részlegre ér hozzánk, hogy megtanítjuk annak a technikának a kivitelezésére, hogy hogyan fogja tudni mozgatni a gyerekét. Ő van 0-24-mel a gyerekkel, ő van egyedül a gyerekkel, ha ő kiesik, akkor ugye az egész rendszer borulni fog. Tehát ez a legfontosabb, hogy kvázi megtanítjuk, hogy egy ilyen biofűzőt hogy tud csinálni a testéből, hogy tényleg ne legyen sérülése, ne legyen sérv, ne legyen semmi olyan komoly probléma, ami neki ugye a hosszú évek alatt egy növekvő terheléssel kombinálva komoly mozgásszerű problémákat tud okozni. Tehát, hogy ezt szoktuk gyakorolni, hogy igen, emeld fel. Jó, most tedd vissza, és emeld fel újra, mert neki kell kiemelni a fürdőkágyba, neki kell betenni az autóba, neki kell betenni az ágyba, a kerekesszékbe, stb. Tehát ez nagyon-nagyon fontos és hangsúlyos pont nálunk. Illetve az előző csoportnál felmerült kérdésként, hogy Medvecki orvosnő fel szokta írni az anyukáknak is ezeket a lumbomedeket és deréköveket, bizony, mert hogy bizony elég komoly, és a terapeutáknak is, nekem is van, igen. Ez egy nagyon-nagyon jó eszköz és nagyon jó lehetőség, és ez egy nagyon fontos lépés nálunk, tehát mi ezzel szoktuk kezdeni. And then car transfers, getting the child or the adult in and out of the car, they're just, I'm just going to be honest, it's a difficult A kocsiba transfer. való áthelyezgetéshez igazándiból őszinte leszek, nincs egy jó válasz. There's not a great way, and I've tried to figure out over many years how to make this easier. Próbáltam már ezen gondolkozni, hogy mit találjak ki. And the best thing I would say is use two people whenever Hogy possible, a legegyszerűbb legyen, a legjobb, ha ketten vagytok and erre a just keep feladatra. everybody as close as Mindenkit a possible. lehető legközelebb tartsatok It's just a little bit awkward. You do have to lean into Elég the car. furcsa az egész, mert nem akarsz behajolni az autóba, nem tudod oda behelyezni. So it's tough. And then stairs, whenever possible, like if the child is or the person is walking a little bit, or if they're unable to walk, we want to try to limit stairs whenever possible, but that's not always possible. Ha lehet, a lehető minimumra kell csökkenteni, de ez nem mindig lehetséges, ezért, ha erre szükség van, akkor 2 ember oldja ezt. So I would say just try to use two people for everybody's safety. Mindenki számára ez így biztonságos. So any questions? Kérdezzetek!